Sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Motor Stúdióban, itt Gyuri beszél, és itt van előttünk újra a kínai csoda, a közkedvelt bevándorló motor, gyermekkori nevén MotorQ TorQ Blizzard 50. Elértük vele az 1000 kilométert, sőt, egy picikét túl is mentünk rajta, és a szerviz könyvben ilyenkor van előírva a következő olajcsere. Most megtehetnénk, hogy elviszük Mosonmagyaróvárra kicseréltetni bent az olajat, de őszinte vagyok veletek, az első olajcsere is sikerült 300 kilométernél, és ezért nem akarok furgont bérelni, betenni a motort, elvinni, hogy ott kicseréljék, fizessek is nekik pénzt, úgyhogy arra gondoltam, hogy miért nem cserélhetnénk ki az olajat közösen még egyszer, és most már annyival közelebb is vagyunk a sikerhez, hogy kaptam ajándékba egy dugós kulcskészletet, úgyhogy kicsikét könnyebb lesz kiengednünk a csavart. Motorolaj megvan, a leeresztőtál szintén, úgyhogy igazából minden adott hozzá, hogy megcsináljuk ezt a hadműveletet. Nézzük meg, hogy hogy fog sikerülni. Most már csak egyedül hajtom végre, mondjuk barátnőm itt van a sarokban, úgyhogy ez lesz, srácok, ugorjunk neki a feladatnak, gyerünk! Ide raktuk ezt az olajeresztő kis tálkát, Tesco gazdaságos felmosóvödör 300 forintért bombavétel. Következő lépés, hogy lecsavarozzuk itt ezt a felső betöltőnyílást, ha sikerülni fog. Oké, de eléggé jól be volt itt akadva. Hozok egy rongyot. Legalább megnézzük együtt, hogy mennyire ette az olajat. Jó. Hát mondjuk nem valami mély ez a pálca. Hát ez fullon van, srácok. Egy pozitívumot már tudok mondani, olajat nem evett a motor. És a második lépés az lesz akkor, hogy kieresszük a csavart, ami alul a helyén tartja a dolgokat, és meg kell keresnünk, hogy mi a megfelelő kulcs hozzá. Nézzünk meg egy 14-est először, én azt mondom. Majdnem sikerült. 15-ös a következő. Jó, 15-ös sem nyert. Megyünk a 18-asra. Nézzük meg, hogy ez rápasszol-e. Átmenjünk a túloldalra, mert itt egy kicsikét több szabad helyem lesz a leeresztéshez, és a kamerát se fogom legalább zavarni ilyen szempontból. Húha. Azt a mindenit, amikor egy csavar miatt az egész motorba elmozdul a helyéről, és akkor valahogy elkezdjük lazítani. Ennyi volt? Jó, szuper. Sikerült is, ha jól látom. És akkor pillanatokon belül megindul a Niagara olajvízesés. Ez az. Szuper. És akkor most hagyjuk így egy picit a motort, amíg kifolyik magából minden olaj. Srácok, amíg folyik le az olaj, addig megnézhetjük a Motor Studio Premiert közösen. Ezt figyeljétek, ez a Matrix. Dupla epizód egy adásban. Leeresztettük az olajat, kicsikét megtörlöm itt a leeresztő csavarnak a környékét, és akkor visszarakjuk a helyére alátéttel együtt. Látom, még egy csöpp van. Oké. Ezt megvártuk, és akkor mehet szépen vissza a helyére a csavarunk. Először csak becsavarjuk nagyjából, és akkor utána hozom a kulcsot és meghúzzuk. Menetet nem akarom megszakítani, csak kellemes feszességgel akarom meghúzni. Kicsit megtörlöm itt a csavart még egyszer már a környékét. És tényleg csak az a lényeg, hogy egy jó eső feszességgel húzzuk meg. Nem akarjuk megszakítani véletlenül sem a menetet. Úgyis miután beleöntöttük az olajat, majd ellenőrizni fogjuk, hogy nem csöpög véletlenül, vagy hát ugye később is látni fogjuk, hogyha itt hagyjuk a motort egy helybe, de én úgy érzem, hogy ez a maximum. Mint előző alkalommal most is egy Castrol Power One együttemű motorolajat fogunk használni, 10V40. Ezt mondja, hogy ezt lecsavarjuk, fel a kupak, még egy csavarás, és akkor mehet bele, amennyi jól esik. Csak eléggé szűk itt a hely, de azért megoldjuk. Jó, tartunk egy kis szünetet, megnézzük, hogy hogy állunk. Nagyjából belement olyan 4 deci. Na, úgy látom, még mindig mehet bele a jóból. Úgyhogy, de szűk itt a hely. De azért megoldjuk. Most bevilágítunk itt a leeresztőbe, biztonság kedvéért megnézem, hogy mennyi olaj ment bele. Kb. Annyit töltöttünk bele, mint előző alkalommal. Még egy pici mehet bele szerintem, ha jól látom. Most vagyunk kb. Maximum szinten. Le tudjuk ellenőrizni a dolgot ezzel a kis szint ellenőrzővel. Nézzük meg, hogy
Itt mond nekünk. Hát csutkán vagyunk, úgyhogy jó lesz ez így. Már csak annyi dolgunk van hátra, hogy a leeresztő csavart ellenőrizzük, hogy nincs olajszivárgás, de ha minden rendben van, akkor végeztünk is az olajcserével. Hát srácok, azt kell, hogy mondjam, hogy másodjára azért sokkal egyszerűbb volt ez az olajcsere, úgyhogy már volt hozzá célszerszámom és némi tapasztalatom is, de mielőtt elköszönnék tőletek, indítsuk be a kínai csodát és nézzük meg, hogy minden szuper áll-e rajta. Ezek a hangok. Pöcröv, úgyhogy mehetsz tovább, gyűjtheted a kilométereket. Srácok, itt minden a legnagyobb rendben van, úgyhogy lekapcsolom és elköszönök tőletek. Ennyi lett volna ez az olajcsere. Köszönöm! Igazán nincs mit, majd ledolgozhatod. Köszönöm szépen nektek pedig, hogy itt voltatok, és hogy megnéztétek ezt a videót. Ha még nem történt meg, iratkozzatok fel a Motor Studio csatornájára, dobjatok egy lájkot és egy kommentet. Nagyon szépen köszönöm, vigyázzatok magatokra, találkozzunk legközelebb. Sziasztok!